1970 nyarán a perzselő mexikói nap alatt a brazil válogatott lenyűgözte a szurkolókat szerte a világon, hihetetlen világbajnoki címet produkálva. Ez volt az első torna, amelyet színesben közvetítettek, és a Seleção mezeinek sárga és kék színei ragyogóbbnak tűntek, mint valaha. A tehetséges játékosok generációja, akiket a gyönyörű csapatnak neveztek, Tuzis művészi játékstílust mutatott be, igazi művészetté alakítva a futballt, ahol a Jogo Bonito gyönyörű futball koncepciója tökéletesen újraértelmeződött. Nem csak a Jules Rimet kupa végső sikerét érték el, hanem az egész emberiség emlékezetének felejthetetlen részévé is váltak. De a pályán eltöltött, dicsőséges pillanatok mögött nagyon különböző sorsú játékosok álltak. Több mint 50 év telt el, az idő más-más nyomokat vésett az életükbe. Egyesek királyokká váltak, mások orvosokká, egyesek visszavonultan éltek, és néhánynak hirtelen tragédia miatt kellett megállítania útját. Tekintsünk vissza azoknak a játékosoknak a hullámvölgyeire, akik ennek az aranygenerációnak a lelkét alkották. A 29 éves Pelé, Edson Arantes do Nascimento csatár és támadó, középpályás szerepet töltött be az 1970-es brazil válogatottban. Az 1966-os világbajnokság traumája után egy igazi mester érettségével, bátorságával és befolyásával tért vissza. Már nem futott annyit, mint fiatal korában, de minden labdaérintés éles helyzeteket nyitott meg. Minden passz döntő volt. 4 góllal és egy sor gólpasszal, különösen a Carlos Alberto által a döntőben adott szemek a hátulról átadással Pelé bebizonyította, hogy ő a lélek. Az 1970-es brazil válogatott legnagyobb karmestere, intelligens, kifinomult és kategóriájában kiemelkedő. Mexikó reflektorfényétől távol Pelé karrierje és élete továbbra is globális események sorozata volt. Nem csak focizott, új országokba is elhozta azt. Az 1970-es években a New York Cosmoshoz igazolt játékosa elhintette a foci szeretetének magvait az Egyesült Államokban. Visszavonulása után a foci királya jóakaratú nagykövet, brazil sportminiszter és számtalan márka arca lett. Mindig a reflektorfényben élt. Elfoglalt volt társasági tevékenységekkel, és megőrizte saját örökségét. Számos házasság, egészségügyi és családi nehézség ellenére mindig megőrizte jellegzetes ragyogó mosolyát, amely a foci örömének szimbóluma. Érdemes elgondolkodni Pelé és a pályán kívüli Pelé közötti hasonlóságon. A pályán minden egyes labda középpontjában állt, a pályán kívül pedig a globális figyelem középpontjában. Arra született, hogy egy soha el nem halványuló sztár legyen. Egy ember, aki egy egész nemzet elvárásait viselte. Egy király útjának azonban egyszer véget kell érnie. Sok évnyi rákkal való küzdelem után, 2022. december 29-én. 82 éves korában kilehelte lelkét a futball királya, Pelé. Halála az egész világot meghatotta, de öröksége halhatatlan. Nem csak egy játékos volt. Maga a futballista. Rivellino, Roberto Rivellino 24 évesen az 1970-es brazil válogatott bal szárnyának erejét és ragyogását testesítette meg. Atomi ballábával és híres elasztikó cselezésével mindig áttöréseket ért el mennydörgő szabadrúgásokkal és milliméteres pontosságú precise, hosszú passzokkal. A bozontos bajusz képe és a jellegzetesen technikai játékstílus Rivellinót az 1970-es aranygeneráció különleges szimbólumává, sőt később Diego Maradona számára is inspirációként szolgált. Rivellino karrierje 1970 után is virágzott a Corinthians és a Fluminense csapatában, majd Szaúd-Arábiába költözött visszavonulni, ahol futballszentként tartották számon. Miután szögre akasztotta a cipőjét, közkedvelt televíziós kommentátor lett Brazíliában. Élete mindig tele volt nevetéssel és kollégái tiszteletével. A gyönyörű futball fogalmának őrzője volt, mindig kritizálva a pragmatikus és erőszakos játékstílust. A romantikus művész képe a pályán teljesen egybeesik a gáláns, elegáns és szenvedélyes Rivellinóval a futballművészetben a mindennapi életben. Rivellino ma is él és virul rendszeresen szerepel a televízióban, és az Elasztikó című játéka még mindig az első lecke minden focizni vágyó brazil gyerek számára. A 27 éves Wilson Piazza középpályás volt, de feláldozta posztját, hogy az 1970-es világbajnokságon középhátvédként játszon a brazil csapat érdekében.
Alkalmazkodó képessége és áldozatvállalása segített Brazíliának egy stabil védelem kialakításában, amely a lábbal való labdával is jól játszott. Így hatékony kiindulópontjává vált a hazai támadásoknak. A Cruzeiro csapatánál eltöltött illusztris karrierje után Piazza aktív társadalmi aktivistává vált. Politikai pályára lépett, a profi labdarúgók szakszervezetének elnöke lett, és volt játékosok jogaiért és nyugdíjáért küzdött. Kevésbé szerencsés kollégái hangját képviselte. Ez, aki tudja, hogyan kell áldozatot hozni a pályán. A való életben mások jogainak védelmezőjévé vált. Piazza ma is elismert személyiség a brazil sportmenedzsmentben. A 23 éves Tostão, Eduardo Gonçalves de Andrade egy zseniális paradoxon volt az 1970-es brazil válogatottban. Bár csatárként játszott, nem az erejére, hanem az intelligenciájára és a finom mozgásra támaszkodott. Így ő lett a hamis 9-es szerepének legkorábbi példája. Tostão szélső futásai folyamatosan feszítették az ellenfél védelmét, teret nyitva Pelé és Jairzinho számára a ragyogásukhoz, ami még figyelemreméltóbbá tette őt. Azaz, hogy az egész tornát úgy játszotta, hogy fél szemmel volt jelen, miután nemrég esett át retina leválás miatti műtéten, és vállalta a látása elvesztésének kockázatát, hogy hozzájárulhasson a válogatottban való szerepléshez. Tostão tragédiája és szerencséje korán jött. Mindössze 3 évvel a világbajnoki sikere után, 26 évesen, egy kiújuló szemsérülés miatt kénytelen volt visszavonulni. De ekkor írt egy másik rendkívüli történetet is. Tostão orvosi egyetemre jelentkezett, orvos lett, és évtizedekig visszavonultan élt, elutasítva a futball minden reflektorfényét. Később Brazília egyik legélesebb elmélyű és legintellektuálisabb futballkommentátoraként és újságírójaként tért vissza. A pályán betöltött szerepe és az élete közötti kapcsolat egyértelmű. Bölcsesség. A pályán az elméjét használja a futballhoz. A pályán kívül pedig a gyógyuláshoz és az íráshoz. Tostão ma elvezi a regkorát, nem csak futballlegendaként, hanem nagy értelmiségiként. Éles tollú futballfilozófusként is tisztelik. A 25 éves Everaldo Marques da Silva stabil és megbízható balhátvéd volt Brazília színeiben 1970-ben, aki Carlos Alberto támadójátékát egyensúlyozta az ellenkező szárnyon. Játékstílusa egyszerű, mégis vad és rendkívül hatékony volt, stabilitást biztosítva a védelemnek. A Grêmio klub címerén ma látható aranycsillag Everaldo a klub első világbajnokának tiszteletére áll. Everaldo karrierje csúcsán volt. Akkoriban Brazília legjobb balhátvédjének tartották, és politikai karrierjét azzal a céllal kezdte, hogy segítsen a szegény közösségen, amelyben született. Jövője sporthírnév és társadalmi státusz ígéretével kecsegtetett. A pályán mutatott szilárdság szilárd életet ígér. A tragédia azonban a legbrutálisabb módon sújtott. 1974. október 27-én, amikor autója szörnyű balesetet szenvedett. Everaldo azonnal meghalt feleségével és lányával együtt. 30 éves korában hunyt el, teljes sokkot hagyva maga után. A sztár a legfényesebb pillanatában aludt ki, vigasztalhatatlan fájdalmat okozva a Grêmio és a brazil szurkolók szívében. A 29 éves Gerson de Oliveira Nunes az 1970-es brazil válogatott agya volt. Ha Pelé volt a király, akkor Gerson volt az, aki diktálta a tempót és irányította a csapat minden mozdulatát. Kitartó bal lábával és a játék mesteri irányításával ő döntötte el, hogy mikor támadjon vagy védekezzen Brazília. Gerson gólja. 2-1-es végeredmény a döntőben döntő fordulóponttá vált egy higgadt és abszolút pontos távoli lövéssel, amely megmutatta döntő befolyását a csapat játékára. Dicsősége után Gerson továbbra is középpályás főnök maradt a hazai kluboknál. Élete azonban egy híres brazil vita tárgyát is képezte, a Gerson törvény, amely egy cigarettareklámmal kezdődött, amelyben részt vett, és amelynek üzenete az volt, hogy szeret rövid úton előnyökre szert tenni. Sok évbe telt, mire bebizonyította, hogy mindig is a becsületességet támogatta. Visszavonulása után híres rádiókommentátor lett. Tiszta hangja és egyenes személyisége továbbra is irányítja a műsorokat, ahogy a mérkőzéseket is. Gerson, aki agyas a pályán és éles szájú a rádióban, mindig is az volt, aki a saját módján irányította a játékot. Jelenleg Gerson még mindig Rio de Janeiróban él, bár egészségi állapota az életkorral romlott. Az aranyballáb küzdőszelleme és éles gondolkodása soha nem múlt el.
A 32 éves Félix Mieli Venerando az 1970-es brazil válogatott csendes, de rendkívül fontos kapusa volt. Bár gyakran alábecsülték egy támadó sztárokkal teli csapatban, Félix karcsú testalkatával, de gyors reflexeivel néhány lenyűgöző védést mutatott be, a legfigyelemreméltóbbat Lee, Anglia fejes góljának blokkolásakor fenntartva a csapat lelkesedését. Ő volt a csendes kapus, akire a legnagyobb nyomás nehezedett, de továbbra is biztosította az egész csapat biztonságát. A világbajnokság után Félix nem volt annyira keresett, mint csapattársai. Nyugdíjba vonult, és meglehetősen nehéz életet élt. Értékesítőként és kereskedelmi igazgatóként dolgozott a megélhetéséért. Mindig szomorúságot hordozott a szívében, mert úgy érezte, hogy erőfeszítéseit nem ismerik el megfelelően. Ennek ellenére továbbra is odaadó apa és férj maradt, becsületes és egyszerű életet élt. Félix sorsa mintha pont az ellentéte lenne a futballpálya dicsőségének. Egy világbajnok, aki a megélhetésért küzd. Egy csendes hős, aki mindig az elismerésért küzd. De ez a küzdelem véget ért. Félix 2012. augusztus 24-én hunyt el tüdőtágulatban. Halála végre ráébresztette a brazilokat, hogy elismerjék és tiszteljék azoknak a kezeknek az igazi értékét, amelyek egykor a világbajnokság álmát fogták. A 30 éves Hércules Brito Ruas stabil középhátvéd volt, és az 1970-es év Brazíliájának sziklájának tartották. Erős és fizikális játékstílusával Brito nehéz és agresszív feladatokat vállalt, amelyek elengedhetetlenek voltak az ellenfél megállításához egy művészekből álló csapatban. Ő végezte a csúnya, de fontos munkát, lehetővé téve csapattársai számára, hogy ragyogjanak a pályán. Nyugdíjba vonulása után Brito meglehetősen magányos életet élt. Nem vett részt sokat a médiában vagy magas szintű képzésben, hanem egy egyszerű életet választott Rio de Janeiroban. Elégedett volt azzal, amit elért, és ritkán jelent meg a nyilvánosság előtt. A pályán mutatott keménysége és hidegvére tükrözi a hírnévvel való bánásmódját, határozottan maga mögött hagyja, hogy békére leljen. Jelenleg Brito még mindig békés öregkort él. A régi acélvédelmi vonal egyik utolsó élő tanúja. Carlos Alberto Torres, a jobb hátvéd és a brazil válogatott kapitánya 1970-ben 25 évesen a példaértékű és fenséges védekezés szimbólumává vált. Ha Pelé volt a csapat lelke, akkor Carlos Alberto a szív és a tekintélyt parancsoló hang volt. Mindig higgadtan és magabiztosan játszott. Nem csak szilárdan védekezett, hanem gyakran támadott is, mint egy igazi szélső. A pillanat, ami halhatatlanná tette a nevét. Az Olaszország elleni villámlövés volt a döntőben, amelyet a világbajnokságok történetének legszebb góljának tartanak. Az 1970-es brazil legendás kollektív játékának tökéletes megtestesülése. Az 1970-es csúcspontja után Carlos Alberto továbbra is sikereket ért el a Santosnál, majd később újra találkozott Pelével a New York Cosmosnál. Visszavonulása után edzősködött, és sikereket ért el, a Flamengót országos bajnokságig vezetve. Emellett éles eszű kommentátorrá is vált, akit szókimondó, konfrontatív személyisége, akárcsak a pályán mutatott játékstílusa jellemzett. Élete az utolsó pillanatig a futballhoz kötődött. Mindig spirituális vezetőként szolgált a fiatalabb generációk számára. A kapita képe a pályán furcsa módon érkezett az életébe. Mindig is vezető volt, olyan ember, aki mert beszélni, cselekedni és tökéletességet követelni. Azonban ez az erős szív túl hirtelen hagyta abba a dobogását. 2016. Október 25-én Carlos Alberto 72 éves korában szívroham következtében elhunyt. A nagykapitány már nem élt ott. Ahogy megcsókolja az aranyistenő trófeát, örökre a győzelem szimbóluma marad. A 20 éves Clodoaldo Tavares de Santana volt az 1970-es brazil válogatott legfiatalabb játékosa, aki csendes takarítóként tevékenykedett, hogy idősebb játékosai ragyoghassanak. Élete legnagyobb pillanata azonban az volt, hogy látványos cselezéssel 4 olasz játékos mellett is el tudott menni a saját tér felén, megnyitva az utat a 4-1-es győzelmet megpecsételő gól előtt. Ez a mozdulat a védekező erő és a szambás improvizáció tökéletes kombinációja volt. Clodoaldo tipikus személyiségét bemutatva. Clodoaldo teljes karrierjét a Santosnál töltötte. Visszavonulása után továbbra is hozzájárult a csapat sikeréhez menedzserként és technikai igazgatóként. Stabil életet élt, távol a botrányoktól, és a futball úriembereként tisztelték. Clodoaldo 20 éves korában a pályán mutatott higgadtsága és magabiztossága az életében is megmaradt.
Karrierje és életmódja szilárd, hűséges és megbízható volt. Clodoaldo ma is kiemelkedő alakja Santosnak. A hűség és az odaadás szimbóluma. Jairzinho, Jair Ventura fiú. 25 évesen az erő és a robbanékonyság. Szimbóluma volt a brazil válogatottban az 1970-es világbajnokságon. Annak Vihar, becenévre hallgató játékos példátlan rekordot döntött azzal, hogy minden Brazília által képviselt mérkőzésen gólt szerzett, összesen 7 gólt lőtt 6 mérkőzésen. Félelmetes sebességgel és hatalmas fizikai erővel rendelkező Jairzinho olyan volt, mint egy tank, amely a jobb szárnyat söpörte. Folyamatosan nyomást gyakorolva és rettegést keltve az ellenfél minden védelmében. Élete ezen fontos tornája után Jairzinho folytatta kalandjait számos klubnál Franciaországban, Venezuelában és Bolíviában. Visszavonulása után még a góloknál is többet tett. Kék szemei fedezték fel az idegen Ronaldo de Lima tehetségét, amikor a fiú mindössze 14 éves volt, új korszakot nyitva a brazil futballban. Jairzinho élete meglehetősen csendes csapattársaihoz képest az utánpótlás képzésre koncentrál, és néha megemlékező eseményeken is megjelenik. Jairzinho érdekes átmenetet jelent a pálya és az élet között. A pályán vad és hangos, mint egy vihar, de azon kívül csendes tanár, aki csendben neveli a jövőt. Ma, 70 évesen. Jairzinho még mindig él és virul, és továbbra is élő tanú. Egy emlékmű, amely a múlt hősies történeteit meséli el a fiatalabb generációnak. A 20 éves Paulo César Cajú stratégiai tartalékjátékos volt az 1970-es brazil válogatottban, képes volt bármilyen posztot betölteni a támadásban. Kiváló technikájával és improvizatív. Olykor vad játék stílusával friss levegőt és változást hozott a csapatba, valahányszor pályára lépett. Cajú élete ezután hullámvasúttá változott. Számos címet nyert, de a drog- és alkoholfüggőség ördögi körébe is került, ami oda vezetett, hogy eladta világbajnoki aranyérmét és egy replika Jules Rimet trófeát, hogy kifizesse adósságait. Hosszú küzdelmet kellett vívnia azért, hogy újra megtalálja önmagát. A pályán mutatott vadsága a való életben kontrollvesztéssé változott, és a mélységbe taszította, mielőtt megtalálta volna a visszavezető utat. Miután sikeresen rehabilitálta függőségét, Paulo César mára kommentátorrá és példaképgé vált a fiatalok számára, békésebb életet él és békére lel. A 29 éves José de Anchieta Fontana tartalék középhátvéd volt az 1970-es brazil válogatottban, akit erős, kemény játékstílusáról és a szerelésekben mutatott félelem nélküliségéről ismert. Bár csak egy mérkőzésen lépett pályára, fontos tagja volt a brazil csapatnak. Segített fenntartani a stabilitást és az egyensúlyt. Nyugdíjba vonulása után Fontana békés életet élt családjával. Amatőr barátságos mérkőzéseken keresztül továbbra is fenntartotta a sport iránti szenvedélyét. De a sors kegyetlenül megtréfálta ezt az acélos védőt. 1980. szeptember 9-én. Egy barátokkal vívott szórakoztató futballmérkőzés során Fontana szívrohamban összeesett, és 39 éves korában meghalt. A harcos szíve ott állt meg dobogni, ahol a legjobban szeretett, a futballpályán. Roberto Miranda, Roberto López de Miranda, 26 évesen volt a selejtezők főcsatára, és megszerezte a brazil válogatott 1970-es világbajnokságra való kijutását segítő gólt. A torna kezdetén azonban Zagallo edző merész taktikai döntést hozott. Feláldozott egy tipikus csatárt, mint Roberto, hogy Tosteót, egy hamis 9-est használja Pelé számára, hogy optimalizálja a teret. Mexikóban Roberto 2 mérkőzésen lépett pályára, stratégiai kártyaként, mint egy fizikai erő örvénye, amelyet akkor dobnak be, amikor az ellenfél fáradt. Csendes hős volt, aki panasz nélkül beleegyezett, hogy a közjó érdekében visszalépjen. Roberto karrierje egyet jelentett a Botafogónál a Vendaval, a Vihar becenévvel. A fekete-fehér csíkos csapat bálványa volt. Híres volt erős távoli lövéseiről és rettenthetetlen futásairól. A világbajnoki győzelem után Roberto még néhány évig a legfelsőbb szinten játszott, mielőtt a Corinthianshoz és kisebb csapatokhoz igazolt. A futballvilág zajával ellentétben Roberto úgy döntött, hogy békésen vonul vissza. A kormánynak dolgozott szociális projekteken, segített a drogfüggőknek visszailleszkedni a társadalomba. Ez a munka nagy türelmet és együttérzést igényelt. Érdekes kontraszt van Roberto között a pályán és azon kívül. A pályán ő a vihar, aki erejével megsemmisíti az ellenfél védelmét. De a pályán kívül olyan, mint egy meleg szellő, amely begyógyítja a szerencsétlenek érzelmi sebeit.
Roberto Miranda ma csendes életet él, távol a reflektorfénytől. A Botafogo szurkolói ma is élő legendaként tisztelik, az arany generáció nagy áldozatának bizonyítékaként. Edu, Jonas Eduardo Américo 20 évesen igazi csodagyerek volt a brazil futballban. 16 évesen behívták az 1966-os világbajnokságra a válogatottba, és 1970-re már tapasztalt világbajnok lett annak ellenére, hogy csereként lépett pályára. Kiváló egyéni technikájával Edut labdás cirkuszi artistaként jellemezték. Bár nem vehette fel a versenyt, a kiváló Rivellinoval a játékvezetői posztért. Valahányszor pályára lépett, mint például a Románia elleni mérkőzésen, ügyes cselezéseivel izgalomba hozta a lelátót, ugratva az ellenfél védőit. Pelé igazi tanítványaként a Santosnál Edu karrierje ragyogó volt a klub színeiben. Fiatalkorának szinte egészét a Santosnak szentelte, számtalan hazai bajnoki címet nyerve. Miután szögre akasztotta a pályát, Edu soha többé nem hagyta el a labdát. Labdarúgó edzőiskolákat nyitott, nemzetközi nyári táborokat szervezett, és a Jogo Bonito szellemiségét tanította a világ minden táján élő gyerekeknek. Mindig ragyogó mosolyt és élénk modort mutatott, akárcsak a régen a szélen táncoló fiatalember. A játékos Edu és Edu közötti kapcsolat a való életben az öröm. A pályán azért focizik, hogy örömet találjon, a pályán kívül a futballt használja arra, hogy örömet szerezzen a gyerekeknek. Edu ma is egészséges és aktív. Rendszeresen szerepel jótékonysági mérkőzéseken a brazil veterán csapatban, és azok a varázslatos lábak látszólag egyáltalán nem vágynak a pihenésre. A 24 éves Dada Maravilla, Dario José dos Santos egyedi alakja a brazil futball történelemnek. Nem rendelkezik Pelé vagy Tostão kimagasló technikájával. Sőt, ügyetlenségéért is bírálják, de halálos fegyverrel rendelkezik. Azzal a képességgel, hogy helikopterként tud ugrani és megállni a levegőben. Ő maga egyszer büszkén kijelentette. Csak 3 dolog tud megállni a levegőben. A kolibrik, a helikopterek és Dada. Az 1970-es világbajnokságon Dada egyetlen percet sem játszott, de jelenléte humoros és optimista személyiségének köszönhetően végtelen pozitív energiát adott. A torna után Dada legendás góllövővé vált az Atlético Mineiro és általában a brazil futballban. Több mint 900 gólt szerzett pályafutása során. Ismert volt felháborító kijelentéseiről, különc ünnepléseiről és elbűvölő túlzott önbizalmáról. Visszavonulása után Dada ékes szólását felhasználva tévés kommentátorrá és keresett szórakoztató sztárrá vált. Életét vígjáték színpaddá változtatva, ahol közkedvelt főszereplő volt. A pályán lebegő és zajos Dada képét tökéletesen alkalmazták az életére. Szabadelvű, brilliáns életet él, és mindig tudja, hogyan vegye rá másokat a nevének említésére. Dada Maravilla ma is ismerős arc a brazil televízióban, egy jókedvű öreg úr, aki hangos nevetéssel meséli el dicsőséges, néha eltúlzott hőstetteit. A 20 éves Emerson Leão Brazília legfiatalabb kapusa volt, és Félix mögött a második választás az 1970-es világbajnokságon. Bár egyetlen percet sem játszott Mexikóban. A legendákkal való edzés segített abban, hogy a brazil történelem egyik legnagyobb kapusává váljon. Leão félelmet nem ismerő szerelési stílusáról, macskaszerű reflexeiről és tüzes természetéről volt ismert, amelyet vasfegyelemmel párosított. Miután megnyerte a világbajnokságot, Leão Brazília első számú kapusa lett az 1974-es és az 1978-as világbajnokságon. Legendává vált a Palmeirasban. De Leão legnagyobb öröksége későbbi edzői pályafutásában rejlik. Vezette a Santost, a São Paulót és a brazil válogatottat. Edzői stílusa rendkívül militarista, szigorú volt, és nem félt összecsapni a sztárokkal. Olyan ember volt, aki tökéletességet és abszolút profizmust követelt, néha a szélsőségekig. A fiatal kapus 1970-es lappangó vadsága a való életben egy kényes személyiséggé robbant. Leão mindig is irányított, egy nehéz hadvezér volt, aki mindig mindent kézben akart tartani, ami a kezébe került. Leão mára lelépett az edzői padról, és élvezi a vidéki életet a farmján. De valahányszor a brazil futballról beszél. A szakértők továbbra is tisztelettel és némi fenntartással hallgatják. José Maria Rodrigues Alves 21 évesen részt vett az 1970-es világbajnokságon Carlos Alberto csapatkapitány helyetteseként. Erős testalkatának és lenyűgöző viselkedésének köszönhetően a Super Z becenevet kapta.
Bár a kapitány árnyéka miatt a mexikói 70-es világbajnokságon nem sok lehetősége volt megmutatni tehetségét, José María nem csüggett, és ezt a tapasztalatot értékes tanulságnak tekintette a fejlődésre. José María karrierje a korintusi gyülekezethez kötődött, ahol a hűség és a fáradhatatlan küzdő szellem szimbólumává vált. Kulcs szerepet játszott a korintusi demokrácia mozgalomban az 1980-as évek elején. Szókratésszel együtt küzdött a játékosok jogaiért és a futball demokratizálásáért a diktatúra idején. Ez azt mutatja, hogy José María nem csak szélső volt, hanem nagyszerű ötletekkel és társadalmi felelősségvállalással rendelkező ember. A vastüdő kitartása és ellenálló képessége a pályán az életerős akaratot tükrözi. Ő egy olyan ember, aki mindig megállás nélkül fut, akár a beadásról, akár az igazáért küzd. José María jelenleg a Fundación Casa börtönben dolgozik, ahol focit és jellemnevelést tanít problémás fiataloknak. Továbbra is egy új úton fut, a jóság magvainak elvetésének útján. A 23 éves Joel Camargo a Santos lendületes középhátvédje volt, akit higgadtsága, felemelt feje és ritka durva szerelései jellemeztek. Az 1970-es világbajnokságon minőségi csereként szolgált Brito és Piazza középső védelmében. Bár egyetlen percet sem játszott, a világbajnoki aranyérem megkoronázta az ígéretes fiatalember karrierjét. Mexikóból visszatérve Joel jövője rózsákkal volt tele. A sors azonban kegyetlen csapást mért rá. Mindössze egy évvel később, 1971-ben súlyos autóbaleset történt. Miközben Joel vezetett, a baleset nem az életét vette el, de két vele utazó nőt ölt meg, és maradandó lelki és fizikai sérüléseket okozott neki. Karrierje csúcspontja lefelé haladt. A bűntudat és a fájdalom kísértette, Joel alkohol és drogfüggőségbe süllyedt, fokozatosan eladva dicsőséges emléktárgyait, magányban és szegénységben élve. A fényűző és elegáns élet a pályán szöges ellentétben áll a volán mögötti elgyötört és tragikus élettel. Egyetlen hiba, egyetlen végzetes pillanat törte meg egy ember életét. És akkor ez a fájdalmas utazás véget ért. 2014. május 23-án. Mindössze néhány héttel azelőtt, hogy a világbajnokság visszatért volna Brazíliába. Joel Camargo 67 éves korában veseelégtelenségben elhunyt. Csendesen hunyt el. Teljesen ellentétben az Azteca stadion harsány éljenzésével abban az évben, szomorú hangot hagyva az 1970-es eposzban. Ado, Eduardo Roberto Stingen. 23 évesen a brazil csapat harmadik kapusa volt az 1970-es világbajnokságon, egy jóképű, modern labdafogási stílusban játszó Corinthiansból származó fiatalember. A Selecon csapatába való behívása fontos elismerése volt tehetségének. Bár csak csereként játszott, és nem lépett pályára. A történelmi utazáson szerzett tapasztalatok felbecsülhetetlen értékűek voltak Ado karrierje szempontjából. A világbajnokság után Ado még évekig megbízható védője volt a Corinthiansnak. Csukló és válsérülései azonban nem tartottak olyan sokáig, mint várták. Korán visszavonult, és az üzleti életnek és az oktatásnak fordult. Ado futballiskolákat nyitott São Pauloban, ahol a sporton keresztül oktatta a gyerekeknek az életvezetési készségeket. A magánéletet választotta, távol a futball világvitáitól. A kapus higgadtsága segített Adónak abban, hogy a futball utáni életében is biztos előrelépéseket tegyen. Nem hagyta, hogy a múlt dicsősége elvakítsa, hanem a jövője építésének alapjául használta. Adom a kényelmes, boldog életet él családjával. Ő a bizonyíték arra, hogy a világbajnoki dicsőség talán csak egyetlen fejezet, de nem az élet teljes története.